Sziasztok srácok, ebben a mai videóban mutatok az Ascendler pályáján. Ez egy secret helyet, mivel a feliratra ki lehet menni. Na, itt is vagyunk benne a pályán. Mindjárt. Most benn vagyunk a pályán, és a feliratra ki lehet menni. Nézzétek, hogy hogyan. Ugye itt jöttök, szépen csúsztok le. Itt még nincs semmi különös. Na, itt jöttök. Ugye ezt megcsináljátok. Kiugratok a kockára. Itt jöttök. És itt lesz majd mindjárt. Ugye ezt végigviszitek. Ilyen speedrunban még életemben nem vittem ki amúgy. Na, az előbb hibátlanul kivittem 1 percen belül. Na, itt lesz mindjárt. Ugye itt följöttök. Így. Utána itt labdáztok, nekem mindegy. Ide följöttök. Ide kijöttök. Itt van egy ilyen kis feldobó, erre ráugrotok. Itt van még egy, erre is ráugrotok. És utána erre fordítsátok a kamerátokat. Vagy erre, és itt lesz egy ilyen speed coil. Még mutatom még egyszer. Itt. Hát, ja. Ne. És így is ki tudtok egyébként menni. Felirathoz. Itt vagytok. De én nem így akarom megmutatni. Hanem úgy, hogy úgy kell, hogy itt felugratok, ugye? Így. Így. Itt föllabdászok, vagy bánom is én. Most nem sikerült. Most sem. Akkor maradjunk az öreg kalapácsos módszernél. Ugye itt följöttök. Itt erre kijöttök. Erre a pirosra ráugratok. Utána erre a pirosra. Utána erre elfordítjátok a kamerát. És rá jumpoltok. Utána ezen végig mentek. Így. Itt hagyjátok, hogy essen a karakteretek, és az egyik ilyen jumpadre kell ugrani. Vagy igazából mindegy, hogy hol ugrasz, csak ne essél le innen tovább, hanem ide a feliratra zuhanj. És ilyen. És ott vannak ilyen trambulinok, meg minden, és ott föl lehet maradni. Próbáljátok ki mindenféleképpen, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Sziasztok!